Sziasztok, Steelstag vagyok. Ez az első videóm egy olyan szériában, amiben értékelni fogok játékokat. Szeretném kihangsúlyozni, hogy ezek nem kritikai nézőpontok, nem vagyok sem játékkritikus, sem semmi egyéb, ez teljesen szubjektív egyéni vélemény. Elmondom, hogy én mit gondolok a játékról, miket tapasztaltam benne, nekem milyen élményt nyújtott. Ettől függetlenül szeretném, ha mindenki, aki teheti, valamilyen formában azt próbálja ki. Skull and Bones, ami a téma. Ez egy 4 napos open bétával indult, és mindenkinek lehetősége volt megnézni, aki szerette volna. De akinek mégsem, vagy aki kíváncsi arra, hogy mások hogyan látták ezt a játékot rajta kívül, azoknak szeretném ezt a videót ajánlani leginkább. Főbb részekre bontottam szét a játékot, és ezeket próbálom majd egy picit bemutatni nektek, meg azt, hogy nekem milyen élményeim fűződtek az adott dolgokhoz. Szárazföld. Ez az egyik legfontosabb része a dolognak. Nem lehet mindenhol leszállni a hajóról, szóval nincs ilyen open world, szárazföldön szaladgálás, meg szigeten szaladgálás. Vannak városok, ahol kiköthetsz, de nem szállhatsz le a hajóról. Itt küldetéseket tudsz levenni, fölvenni, mindenféle alapanyagokat tudsz vásárolni, ki tudod fosztani ezeket a városokat. Vannak a kisebb települések, ahol ki tudsz kötni, le tudsz szállni a hajóról. Ezeken a településeken találunk küldetéseket, találunk kereskedőket, találunk elrejtett információkat, és természetesen elásott kincseket. Tudom, hogy nem szép reklám, a legrosszabb dologgal szeretném kezdeni, nagyon érezhető az, hogy a játék konzolra készült és kontrollerre. A karakter irányítása egérrel billentyűzettel időnként tud ide-oda toporzékolni szerencsétlen emberünk, mert a kamera körbeforgatása és vagy a karakterforgatása nem mindig megy át neki úgy, ahogy szeretné. Úgyhogy ez időnként tud frusztráló lenni, amikor nem tudsz eltalálni egy kereskedőt, főleg ha mondjuk egy kis pajtásod, akivel együtt játszol, már ott áll előtte, vagy nem tudsz becélozni egy adott helyet, mert kicsit téblából még ide-oda az emberünk. Nagyjából ez az egy problémám akadt a szárazfölddel, meg úgy az egész szárazföldi irányítással. A szárazföldön ugye, ami nagyon fontos, az a kereskedő. Minden ilyen településen van legalább egy kereskedő, időnként bizonyos eventek esetén 2. Ezek a kereskedők tervrajzokat árulnak, ami a legfontosabb, recepteket ételekhez, amik tudnak hasznosak lenni, és egyébként bármi, meg mindenféle nyersanyagokat. A játék későbbi részeiben előkerülnek olyan NPC-k, akik egyéb küldetéseket adnak. Próbálok a lehető legkevesebbet elszpoilolni abból, ami kiderült az Open Beta-ba, de nagyrészt ennyire számíthatunk NPC-k szintjén. Van egy csomó elszórt könyv, jegyzet, ez az Amaz, amiből történeteket tudhatunk meg, felfedhetünk egy-egy rejtét, és hát összeszedhetünk akár mindenféle lövöldözésekből, akár küldetésekből, PvP-ből, de szerezhetünk kincses térképeket, amik szintén ezeken a szigeteken, ahol le lehet szállni, ezeken a területeken lehet megkeresni, hogy hol van az adott kincses térkép. Plusz vannak pletykálkodók, akiket, ha lefizetünk, akkor mindenféle titkokat árulnak el rejtélyekről, amiknek nekünk kell utána járni. Szerintem ahhoz képest, hogy ha azt veszük, hogy ez egy kalózós tengeri játék, ennyi szárazföldi content nekem teljesen elég volt. Pont annyit tébláboltam a szárazföldön, amennyi még kényelmes volt, de nem volt az az érzésem, hogy jaj, mennék már vissza a tengerre, de még ezt meg azt meg azt el kell intéznem. Szerintem ez teljesen rendben van így. A kincses térképek úgy működnek, hogy elmondja, hogy kb. Melyik kikötőben ásták el a kincset, és megad egy tárgyat, amit meg kell keresned, és annak a tőjében ott lesz a kincs. Tök jól működik, kell keresni, elásott kincs, ne is legyen az arcomba. Ami nekem egy picit fura volt, hogy még mielőtt megtaláltam volna bármelyik ilyen titkos jelet, amit keresnem kellett, piros X-et a térképen, egy kicsivel messzebbről már fölvillant egy hatalmas piros jelzőfény, ami mutatta, hogy hova kell mennem, hogy megtaláljam a kincset. És az egyetlen vicces, nincs a kincsek elhelyezésén Unique ID. Szóval ez azt jelenti, hogy belefutottam olyanba, majd meg is mutatom, hogy egy adott spoton 3 kincses láda volt egymáson elásva. Miért? Szóval hogy ezt nem nehéz megoldani. Nekem ez az egy picit így
Egyszer fordult elő, de nagyon-nagyon feltűnő volt, amikor már a harmadik kincses lázátásod elő ugyanabból a lukból. Vicces, mókás, nem gamebreaker. Szóval nekem ez volt a legimmerzió rombolóbb dolog az egész 3 napban. Remélem, hogy ezen majd fognak változtatni idővel. A szárazföldről azt hiszem kb. Ennyit érdemes elmondani. Az összes többi olyan sztori elem lenne, amit nem szeretnék most elspoilolni. Úgyhogy menjünk tovább. Hát nyilván akkor a szárazföldön következően a tenger, és akkor itt igazából nagyon-nagyon sokat lehetne beszélni arról, hogy miért is jó ez a játék, de kiemelnék pár fontos dolgot. Szerintem a tengeri csatának, tehát a hajó irányítása szerintem nagyon jól sikerült, nekem nem volt vele problémám, nagyon jól tükrözi azt, hogy hol mehetsz gyorsan, hol mehetsz lassan. Nem volt olyan, hogy nagyon keresztbe álltam volna, beszorultam volna. Úgyhogy magával az irányítással nekem nem volt problémám. A fegyverzet kezelése az egy olyan szintén szubjektív vélemény. Kényelmetlennek tud tűnni, de ha belegondolsz, hogy hogyan lőttek egy hajóról, akkor szerintem még így is sokat segít a játék. Főleg abban a setupban, amiben én megyek a hajóval. Erről szintén nem szeretnék sokat elspoilolni, mert azt szeretném, vagy én szeretném meghagyni mindenkinek az élményt, hogy felfedezze, hogy melyik fegyver milyen. De azokkal a fegyverekkel, amikkel én megyek, azokkal egy picit azt éreztem, hogy jaj, de kurva kényelmetlen, de aztán így belegondoltam, hogy igen, azért kényelmetlen, mert hogy egy marha nagy hajóról beszélünk, nem mindig látsz pont oda, ahova szeretnél, ha te vagy az ágyuknál. Úgyhogy ezt így el tudtam fogadni, és rájöttem, hogy igazából meg kell szokni, és meg kell tanulni használni a fegyvereket. És ez nekem egy külön pozitívum volt a játékban, de hogy nem az volt, mint a Black Flag-ben, hogy ugye a nagy kék csík mutatta, hogy így fog repülni az ágyúgolyó, úgyhogy kb. Semmit nem kellett csinálni, csak nagyjából eltalálni azt, hogy merre fog menni, megkanyarodni az ellenfél hajója. Hát itt egy picit ennél többre van szükség, de nincs nagyon nehezítve. A tengeri csaták nehézsége, szerintem ez egy nagyon jól balanszolt része a dolognak, mert nem volt olyan pont a játékban, ahol túlságosan előre szaladhattam volna. Pont annyit ad a játék, amivel még az ilyen 1-2 ranggal nagyobb dolgokat meg tudod csinálni, viszont a fölött már azért ott elkezdődik a nehezedés. Ugye most általában az a divat, hogy nem tudom, 3. szinten lenyomod a 9. szintű küldetéseket, összeszeded a jó cuccokat, és akkor így utána arcon pörgés van egy darabig, mert ez itt nincs. Legalábbis, ahogy én játszottam, úgy nem tapasztaltam ilyet. Nekem nagyon jól feküdt a tanulási íve a játéknak, meg a fejlődési íve. És ez megint egy külön élmény volt, hogy idézőjelben, de nem engedte a játék, hogy kihagyjak részeket. Szóval mentem volna én már nagyobb hajóra, csak hogy így nem tudtam. Úgyhogy szépen végigmentem azon a tanulási görbén, amin kellett. És így pontosan ezért ugye felfedeztem nagyon sok részét a térképnek, majdnem minden kikötőbe elmentem, de leginkább ugye azért, mert meg kell tanulni a tervrajzokat az új hajókhoz, amit ugye a kikötőkben árulnak. Úgyhogy szerintem ez a balansz része a dolognak tök jól sikerült. Viszont a saját szinteden ott tényleg olyan harcok vannak, ahol ha ügyes vagy, és jól kormányzod a hajót, jól használod a fegyvereket, akkor 2-3 hajóval elboldogulsz. Ha azok veled egyszintűek, esetleg egy szinttel nagyobbak nálad, ez single player. Kooperatívban nehezebbek a hajók elvileg. Ott már egy picit azt éreztem, hogy már 2 játékossal sincs jól kibalanszolva, szóval reméljük, hogy majd lesz később. A loot közös, szóval már úgy közös, hogy bármit szétlősz, azt mind a ketten fölveszitek. Legalábbis mi ezt tapasztaltuk, reméljük, hogy jól láttuk. Hajófejlesztés. A hajófejlesztés meg a hajó szintje 2 dologból állt össze, ahogy észrevettem. Van minden hajó típusnak egy adott értéke. Szóval a kezdő hajó, vagy ladik, amiben ülsz, az 1-es. Az első hajó, amit megveszel, az 3-as. És a médium hajó, amiben a legvégén átülsz, az 5-ös. Ez csak a hajótestből, HP-ból, páncélból adódó értéke a hajónak, méretből. És akkor minden egyéb, amit ráteszel, páncél, fegyverek, bútorok, kiegészítők, az mindezt azért az alapértéket fogja növelni.
Jelenleg ugye 8-as szint ha mindent megveszel, ami maxban elérhető most a bétában, akkor 8-as szint a legnagyobb, amit egy hajó el tud érni. A tenger a játék egyik legfontosabb része, nem veszi el a lehetőséget, hogy szárazföldez, egyszerűen imádtam. Szóval annyira jó az egésznek a hangulata, ugye a tengerésznóták, a látvány, szóval hogy tényleg egy-egy vihar. A viharok úgy vannak megcsinálva, hogy tényleg kapaszkodtam, és teljes testen nyomtam a gombot, hogy merre szeretnék menni, mert azt hittem, hogy ez segít. Az egész vihar egy olyan hangulatot teremt, hogy ott tényleg volt, amikor azt mondtam, na jó, akkor inkább kiavászkodok innen, mert ez nekem nem tetszik. Szóval rengeteg olyan hangulati elem van a tengeren, ami így azt akarja, hogy ott maradjak. Én nagyon imádtam. Úgy hát alapvetően imádom az ilyen mindenféle tengerésznótákat, szóval nagyon, nagyon szívesen hallgattam őket, és bár nagyjából szerintem mindent hallottam, szerintem olyan 10 nóta lehetett nagyjából, ami ment, valahogy nem tudtam megunni őket, én nagyon szeretem ezeket, szóval lehet, hogy nekem ez csak azért nem tűnt fel, mert én ezt bármikor tudom hallgatni. És akkor jöjjön a másik, ugye a tengeri küldetések. Ugye ez itt egy mindennél fontosabb rész. Vannak ugye az alapküldetések, oké, menj el, lőd ki, szedd föl, vidd el A-ból B-be, segíts a tengeren ragadt hajónak, volt egy-két kiemeltebb, menj az ő hajójával, csempészd ide, csempészd oda. Ez megint egy olyan téma, amiben azért nem szeretnék belemenni, hogy ne spoiloljak el túl sokat, de maradjunk annyiba, hogy ez egy olyan része van a játéknak, amire én azt gondolom, hogy ha valaki nem őrült rajongója ennek a témának, ez elég repetitív tud lenni egy idő után. Én az elcsempészett áruval járó folyamatos harcot szerintem akárhányszor meg tudom csinálni. Annak, aki nem akar elérni mindent a játékban, annak ez sok lesz. Mert ahhoz, hogy összeszedj olyan tokeneket, amikből meg tudjál venni egy speckó cuccot, ahhoz menni kell, ahhoz nagyon sokat kell lőni a hajóval. És azt gondolom, hogy aki nem egy ilyen őrült rajongója ennek a játék típusnak, az ezt meg fogja unni. Vannak mindenféle ilyen tengeri események, eventek, amivel ugye a bétában találkozhattunk, az egy tengeri szörny, amiről szintén nem szeretnék sokat beszélni. Izgalmas volt, erős volt, van kísértett hajó event, vannak ilyen fejvadász eventek, és hát maga a PvP event, ami egy fél mondatban ugye kitérve a PvP-re, alapból nincs PvP. Tehát én nem láttam azt, hogy lehetne PvP-zni, elkezdjük egymást lőni, akkor sem sebződünk, vagy ilyen nagyon-nagyon minimális, tényleg ilyen egyet-egyet. Van egy darab event jelenleg a játékban, az Open Beta-ban, ami azt csinálja, hogy letesz egy darab tárgyat a tengerre, azt föl kell kapni, és el kell vinni egy kikötőbe, és mindenki, aki csatlakozott az eventhez, az megpróbálhatja a másik kalóztól megszerezni ezt a tárgyat, magyarul szét kell lőni egymást, és fölkapkodni a lootot. Úgyhogy jelen pillanatban ez így ennyiről szól. Szerintem azt akarták ezzel megmutatni a játékosoknak, hogy lesz PvP, erre lehet nagyjából számítani, de most még ez azért olyan nagyon izgalmas nem volt. És hát a másik dolog, ami a tengeri csatákon kívül van, az még ugye az erőd elfoglalás. Ez az erőd elfoglalás ez egy viszonylag egyszerű dolog. Leplandereled az erődöt, kilövöd körülötte a hajókat, kilövöd a tornyait, elkezdődik egy ilyen event, amiben azt hiszem 5 vagy 6 hullámban jönnek hajók, és ha az összes hajót kilövöd, akkor vége van a plundernek, megkapod a lootot a városból, és ezzel vége is van. Ilyenkor egy CD kerül a városra, addig nem termel nyersanyagot, addig nem lehet újra plunderelni. Maga a világról igazából egyetlen egy nagyon fontos dolog jutott eszembe, ami nekem egy picit feltűnt és hiányzott. Vannak frakciók. DMC ugye a németeknek a kereskedő cége, franciák, őslakosok elszórva erre-arra a térképen. Azt el tudtam érni mindegyiknél, hogy haragudjanak rám, meg van is ilyen kis mérce, ami így mutatja, hogy 1-től 4-ig éppen mennyire utálnak. Sehol nem tudtam olyan információt szerezni a játékból, hogy ha mondjuk lövöm a németeket, akkor jóba leszek velük, ha lövöm a franciákat, akkor jóba leszek velük. Szóval nem nagyon tudtam tervezgetni azzal, hogy most meg kell ölnöm egy pár, nem tudom, ilyen meg olyan hajót,
azért, hogy nem tudom, a németek városának a közelébe tudjak menni, mert egyébként meg azonnal rámagróznak. Szóval egy ilyen diplomáciai panel nekem nagyon hiányzik a játékból. Ettől függetlenül kalóz vagyok, szóval, hogy nagyjából mindenkit szétlőttem, aki szembe jött, és nem volt éppen szimpatikus, vagy olyan cucc volt nála, ami nekem nagyon kellett. A kis játék vezérszellem az így azt mondta, hogy én az őslakosokat szeretném támogatni, nem tudtam ezt megtenni. Mert nem tudtam eldönteni, hogy milyen megfontolásból támadtak meg éppen, vagy nem. Úgyhogy ez csak egy ilyen félmondatban. És az az igazság, hogy nem tudok rosszat mondani a tengeri részéről a játéknak. Szerintem nagyon jól sikerült. Gyönyörű, tehát tényleg az van, hogy akár viharba, akár napsütésben, akár szabad nagy tengeren, akár bent a szigetek között, mindenhol szép a játék. Nagyon jók az effektek. Egy-egy helyen, ahol bekanyarodtam egy ilyen ködös kis ilyen folyóba, ilyen nagyon-nagyon misztikus hangulata volt az egésznek, engem nagyon megfogott. Hogyan néz ki maga ugye ez az egész fejlesztősdi, és akkor lépjünk is tovább egy picit magára, a hajóra, annak a fejlesztésére. Jelen pillanatban sikerült egy olyan rendszert alkalmazni, vagy használni, ami kőegyszerű, de mégis lefedi azt, amire szükséged van. Vannak szétszórva a világban tervrajzok, vannak a fővárosokban nyersanyagfinomítók, vannak ugye kovácsok, hajógyárosok, bútorkészítők, boltosok, és hát még nagyon sok minden, nagyjából ezek az általános dolgok, ezt 2 városban tudtam jelenleg. Ugye a következő a dolog, odamész mondjuk a kovácshoz, azt mondod, hogy szeretnél egy ágyút, ő elmondja neked, hogy ehhez az ágyúhoz ilyen nyersanyagok kellenek. Ha van recepted, vagy tervrajzod, ha nincs tervrajzod, akkor elmondja, hogy ezt a tervrajzot hol találod meg. Szépen elmész, megveszed ott a kis mókusról a tervrajzot, visszamész, és ha megvannak a nyersanyagok, akkor le tudod ezt gyártani magadnak. Ez így elsőre egyszerűnek tűnik, de amikor rájössz, hogy nem ismered a térképet, és nem tudod, hova kell menni érte, akkor egy picit azért ez bonyolít a dolgon. Kis reklám, a bétában elérhető hajóknak a tervrajz helyei azok itt vannak a csatin, megtaláljátok. Szóval az egész egy olyan teljesen egyszerű rendszer, hogy elmész, megveszed a tervrajzot, összeszeded a nyersanyagot, odamész a kovácshoz, megcsinálja. Tök jó. Vannak speckó esetek, ezt nem igazán tudtunk rájönni, hogy működik. Van olyan tervrajz, amiből egyet tudsz csinálni. Ezek valószínűleg kincses térképekből esnek, más kalózhajókból lehet kilőni. Ezeket nem állandóra kapod, hanem ebből egy speckó ágyút tudsz legyártani. És akkor itt jönnek az egyéb kis trükkök. Rengetegféle fegyver van, rengetegféle hajótípus van, mert rengetegféle. Vagy külön vannak most már tankolós hajók, vannak DPS hajók is, vannak healer hajók, bármilyen meglepő. De ugye maga az effekt, ami ugye vonatkozik minden fejlesztésre, az az, hogy van egy alapfegyver, beszéljünk egy sima ágyúról, ennek az ágyúnak van 1-es, 2-es, 3 szintje, ezek szürke fegyverek, tök jó. Vannak kicsit speckósabbak, amik már adnak bónuszokat. Szóval van a sima ágyú, van a felgyújtós ágyú, annak is van 3 rankja. Van az elsüllyesztős ágyú, annak is van 3 rankja. Van a gyógyító ágyú, annak is van 3 rankja. Ami nekem egy teljesen fura és nem nagyon élhető dolog volt, az a healer hajó. Ha leágyúzod a haverodat, akkor meggyógyul egy kicsit. Fura koncepció, mi a kis kalóztársammal ezt nem használtuk. Ha valaki kipróbálja és dob egy kommentet, azt megköszönöm, hogy milyen dolog volt ez a healer hajó. Ami nem volt még eddig játékban, legalábbis én nem találkoztam vele, azok a mindenféle ilyen bútorok, amiket rá lehetett dobálni a hajóra, és akkor az egyes fegyvereket vagy hatásokat erősítették, vagy Isten módosították. Szóval maga a fejlesztés szerintem tök jó rendszer, ezzel is elérték, hogy menj és fedezd fel a világot, hajózzál. Szóval ne csak ide-oda teleportálgass. Persze, hogyha már mindent felfedeztél, megvan a gyors utazási pont. Nagyon fontos dolog, gyors utazás. Nem mindenhol lehet gyors utazni, csak azok közt, a kikötők között, ami kiszállós kikötő. Tehát csak leszállós kikötőből leszállós kikötőbe tudsz utazni. Viszont a recepteket csak ilyenekben tudsz venni. Szóval nyilván az elején ez még így rákényszerít, hogy menj, fedezd fel, keresd meg, találd meg. Egy idő után már nem. A gyors utazás drága, főleg az elején. Szóval azért ilyen
300 és 1000 ezüst között van egy ugrás. Azt hittük, hogy ez távolságtól függ, de nem. Nem jöttünk rá, hogy miből számolja. Ha valaki esetleg rájön, akkor azt megköszönöm, ha elárulja. Szóval az elején azért még az ide-oda gyors utazgatást, az így néha mi is azt mondtuk, hogy jó, akkor inkább forogjunk oda, mert most nagyon nem fér bele. Úgyhogy kb. Ennyi. Picit, amiről még nem beszéltünk, ugye az a kó. Ugye a játék kooperatív módban 3 fővel játszható, szóval 3 tudtok egy csapatba bebújni. Nem tudom, 3 emberrel nem játszottunk, 2 játszottunk csak. Viszont én az egészet egy picit sikerült kooperatívnak éreznem, főleg olyan helyeken, ahol ilyen kooperatív world eventek vannak. Szóval például a szellemhajó az olyan, hogy az így megjelenik valahol, vagy a tengeri szörny, és akkor nyilván mindenki rá tud ugrani. Aki akar, aki belelő, azt kap érte lootot. És ezek a nagy world eventek, ezek zseniális hangulatúak. Lehet, hogy csak azért, mert én még nem játszottam kooperatív módba kalózos játékot, de hogy azt, hogy a nem tudom, 5-6 hajó kering a szellemhajó körül, és próbáljuk szétlőni, ez szerintem egy zseniális élmény. Nekem legalábbis nagyon tetszett. Kicsit kisebb léptékre visszalépve ugye a 2 fősre, szóval ilyen cél nélkül órákat tudtunk együtt hajózni Riúval, és szétlőni az éppen arra tévedő franciákat, leplanderelni a városaikat. Nem volt olyan momentuma a kooperatívnak, amire azt tudnám mondani, hogy uncsi, nagyon-nagyon jól éreztük magunkat végig, amíg mentünk. Én azt gondolom, de ezt már egy picivel előbb említettem, hogy szerintem kooperatívban nincs jól balanszolva teljesen még a játék. Erősebbek valóban az ellenfelek, többet kell beléjük lőni, viszont én nem éreztem annyival nagyobb kihívásnak, mint egy főben. Úgyhogy remélem, hogy ezen majd később még egy picit balanszolnak, hogy ha már kooperatív, akkor is legyen azért egy kis kihívás a játékban. A PvP eventet, az egyetlen dolgot, amit el lehetett róla mondani, azt pedig már elmondtam. És akkor záró akkordként mit lehet erről a játékról elmondani? Én azt gondolom, hogy ez a játék jól sikerült. Igen, tudom, mindenki lehúzza, hogy unalmas. Ha úgy szeretnéd ezt a játékot játszani, hogy kalózkodni akarsz, menni akarsz, kincset gyűjteni, megszerezni dolgokat, kiépíteni a saját kis csempészhálózatodat, adj Isten a kis barátaiddal részt venni mindenféle eventeken, még rangot is elérni talán, akkor ebben a játékban lesz content. Úgyhogy az én teljesen szubjektív és egyéni véleményem az én szájízemnek nagyon jó ez a játék, vannak benne hibák, vannak benne olyan quality of life marhaságok, amiket szerintem már így 2024-re el lehetett volna engedni, de egyik sem olyan, ami az én játék élményemet lerombolta volna. Vannak benne bugok. Igen, találkoztam párral, ki kell logolni ahhoz, hogy megjelenjen egy kincses térkép, mert ott állsz rajta, és nem jelenik meg. Ugyanez küldetéseknél, kooperatívban nagyon-nagyon összeragadnak a küldik, szóval nem nagyon tudja a játék lekövetni, hogy most éppen kivette föl a küldetést, ki a party leader, ha átadod, akkor bebugasodik, ki kell logolni, be kell logolni. Az eddig talált hibáknak a 99%-át megoldott egy egyszerű logout, vagy egy egyszerű partiból kilépés, de nyilván, ha már egyszer játékot csinálsz, és ahogyan ugye nem kicsi arccal azt állította a Ubisoftnak nem is tudom kicsodája, hogy ez egy 4-ás játék, ez már nem is 3. Ugye, tehát akkor ezeket már így nem szeretném. Tehát, hogy akkor ezek tényleg elvárható, hogy ne legyenek benne ilyenek. De, mivel alapból én egy nagyon szívesen modolgató ember vagyok, biztos vagyok benne, hogy ha a Ubisoft nem lépi ezt meg, akkor előbb-utóbb Nexus modon fönt lesznek ezeknek a Quality of Life dolgoknak a javításai. Tudom, nem ezért fizetsz egy valak pénzt, és ezt teljesen el tudom fogadni mindenkitől. Sajnos a játékipar szerintem most ebbe az irány megy. Én ettől függetlenül szeretnék tovább játszani. Azt, hogy ezt hobby modderek fogják kijavítgatni, mert ne adj Isten, a Ubisoft ezzel nem fog foglalkozni, ám legyen. Ettől függetlenül a játék jó, a játék hangulata szuper, nagyon jól néz ki szerintem a játék. Úgyhogy nem szeretném egy olyan mondattal befejezni, amit az elején mondtam, hogy nem fogok mondani, de mindenképpen szeretném, ha mindenki azt érezni ebből a videóból, hogy az én személyes nézeteim szerint ez a játék jó. Én ezzel a játékkal szeretni fogok játszani, és nekem ez a legfontosabb. Hogy amikor leülök ide ez elé a kis játék elé, akkor úgy teljen el az a pár óra, hogy jól éreztem magam, úgy érzem, hogy haladtam valahová, úgyhogy nekem ezeket úgy érzem, hogy hozni fogja még a következő nagyon-nagyon sok órában. És mindenkit bátorítok arra, hogy ha bármikor
lesz open beta, vagy hát valami open beta már nem, de ilyen nyílt hétvége, mert ugye az is szokott lenni azért a Ubinál elég sokszor. Ha nem kerül semmibe, mindenképpen nézzétek meg és próbáljátok ki. Ettől függetlenül bőven lehet, hogy másnak ez a játék nem lesz jó. De szerintem szuper, nekem tetszik, és azt hiszem a saját szemszögemből ez a legfontosabb. Úgyhogy köszönöm szépen mindenkinek, aki esetleg végig nézi ezt a videót, és ha esetleg tudtam olyan dolgokat mondani, ami még nem volt meg info, akkor ennek nagyon örülök. Ha eljutottatok a legvégére, és átrágtátok magatokat az egészen, akkor megköszönöm, ha dobtok egy lájkot a videóra, ha tetszett, és segítitek a csatornát egy követéssel, azért nagyon hálás lennék. És természetesen készül majd a következő ilyen videó, úgyhogy ha bármilyen építő jellegű kritikát meg tudtok velem osztani, akkor azt nagyon szívesen veszem lent a kommentek között. Úgyhogy köszönöm szépen a figyelmet, további szép napot mindenkinek, sziasztok!